Köszöntöm Önöket, kitekintő című magazinműsorunkat látják. Galgóci Árpád gulág túlélő a táborokban ismerkedett meg az orosz nyelvvel és költészettel, hazatérését követően pedig az egyik legsikeresebb orosz-magyar műfordítóvá vált. Február 26-án az Uránia Nemzeti Filmszínházban mutatták be az életéről készült Kifutás című dokumentumfilmet. Erről fogunk ma beszélgetni vendégeim Gulyás Gyula, Balázs Béla díjas filmrendező, érdemes művész, valamint Galgóci Árpád, író, műfordító. Köszöntöm Önöket a stúdióban! Köszönöm! Gyula, Ön számtalan kiváló dokumentumfilmet készített már. Hogyan jött az ismerettség Galgóci Árpáddal? Nyakas Szilárd barátom készített vele egy rádióinterjút, amit volt szerencsém hallgatni, és ma már konkrétan 10 évvel ezelőtt felkerestük az Árpádot. Nem sok remény volt a film megvalósítására, mert a pályázatok azért meglehetősen esetlegesek, és én elég sok mindent forgatok saját zsebből is, tehát kvázi előkészítve. Gyakorlatilag ennek a 10 évnek több mint a felét, azt hiszem 6 vagy 7 évet szintén ilyetén módon rögzítettünk, ami viszont azt hiszem, hogy az egész munkálkodásnak az előnyére vált, nem csak azért, hogy az Árpád is megszokhatta, hogy ez nem egy ilyen riportműsor, tehát mondjuk egy tévéhíradószerű, egyszeri dologból fog állni, hanem valami regényes folyamat követő, ahol többek közt maga ez a együtt megélt idő, esetleg a közben mégiscsak kialakult valamiféle empátia, bizonyos részeknek az ismétlése, kiegészítése előnyére válik a dolgozatnak. Nekem különös volt a szabadulásom, ugyanis a külföldieket Sztalin halála után egy jó fél évvel már kezdték hazaengedni. Az első csoportot 53 őszén, az első felét a társaságnak eresztették haza, a másikat 55 őszén. Én a második csoportban soroltattam volna, de a két dátum között 54-ben, mint kiskorú bűnnel követőt, teljesen függetlenül a külföldi státuszomtól, egyszerűen kirúgtak a lágerből. Hogyan zajlott az előkészítő munka és a forgatás? Én nem szeretem előkészíteni a filmeket, mert akkor pláne egy dokumentumfilmnél, ahol ugye nem szereplők vannak, nem lehet végtelenszer megismételni, sőt, vannak bizonyos helyzetek, amikor egyszer sem. Tudok példákat, amikor ilyen előkészítésben, öcsém, aki operatőr volt, is mesélt hasonlót, egészen más érzelmi állapotban adták elő, mert ugye az első találkozás az sok mindenben meghatározó. A következőkben elmaradtak ezek, és mint egy diszjockey ismétlésé vált a dolog, már pedig ez a rák fenéje, mert a dokumentumfilm egyik fő erőssége éppenséggel a metakommunikáció. Tehát amikor úgy érzi maga az alany is, hogy valamit a sorsáról általam a nézőkre bíz. Ez biztos, hogy megismételhetetlen. A forgatás meg úgy zajlott, ahogy az Árpád bírta, és győztük, tehát esetenként másfél-két óra volt talán egy-két megállással, hiszen nem a nyersanyag számít manapság ennél az elektronikus technikánál. Mód volt a reflexiókra, kritikákra, sőt az egész filmnek munkakópia megtekintésére és különböző javaslatokra, amit be is építettünk. Tehát akkor a filmben Árpád végig bemutatja az életútját. Bizonyos értelemben tágabb, tehát nem pusztán a sorsanalízis, bár ez nagyon lényeges, amit Ön most mondott, hanem az életének az értelmét is, mert mindenki azt hiszi, aki hall róla, hogy ott magában a táborban vált műfordítóvá. Ez ennél sokkal komplikáltabb, sokkal érdekesebb, és ami nekem különösen tetszett, már a kezdeteknél kiderült, hogy tényleg hiteles az előadásmódja, ugyanis nem hallgatta el azt, hogy számtalan, jószerivel vak véletlen, vagy valami transzcendens beavatkozás mián élhette csak túl mindazt a csapást, amiben normális ember, például akár csak én mindig elképzelem, hogy adott hőseim nevébe kibírtam volna ezt. Nem merném azt mondani, hogy akár az Árpáddal is cserélnék. Tényleg nem merném. Sőt, nagyon egyedinek tartom ebbe a vonatkozásba is, mert ezek a lépcsőzetek azt igazolják, hogy nem csak föl kell ismerni egy helyzetet, adott esetben meggondolni, megfontolni, aként lépni, hanem az ő számára is olyan revelatív
élmények voltak, amit addig a polgári életben, különösen, hogy egy érettségi előtt álló fiatalemberrel indult a történet, hát messze nem volt róla fogalma. Például, hogy mondjak egy konkrét példát, hogy ne csak ilyen elvont legyen, a kedves barátjának a bíztatására, miközben lerajzolt egy lovat egy kicsi szabad idejében, azt mondta, hogy hát miért lovat rajzolsz? Miért mit kéne? Rajzolj le engem. Nagyjából így idézem föl. Szabódott, mert ő soha nem rajzolt emberi portrét. És kiderült, hogy ehhez hihetetlen készsége és képessége van, hogy ha nagyon kell osztályozni, akkor egy ilyen szürnaturalista stílusban, tökéletes ilyen fotoanalízis-szerűen, és ez olyan távlatokat nyitott meg, amiről fogalma nem volt. Tehát, hogyha tudatosan készült volna rá, akkor se lehetett volna ekként realizálni, mert az őröktől a rablókig, köztörvényesek is velük voltak, valamint a rabtársaig, hazafelé tudott prezentálni olyan lenyomatokat, fotózni ugye nem lehetett, ami valuta volt, kincset ért. Zöldséget, gyümölcsöt, tejbe, vajba, nem kellett dolgoznia, addig 40 kilósra lefogyott, hogy citáljak egy másik részt, és ettől fogva ő és a társait is ellátva egy egészen kivételes bánásmódba részesült, többek közt könyvtárba járhatott, szótározhatott, 3 esztendő után már minden külső eszköz nélkül elolvasta a háború és békét. Azért azt hiszem, hogy ilyet az esti mesébe se lehet hallani. Ez így igaz. Árpádon hogyan élte meg a forgatást, hogy felidézhette ezeket az emlékeket? Hát idegesítő volt ez a sokaság. Nem. Éreztem. Volt egy olyan időszak, amikor kezdtem elveszteni a hitemet azzal kapcsolatos, hogy egyáltalán lesz belőle valami. Ugyanis ezek a kedves emberek még mindig jönnek, még mindig forgatják, mindig csinálják, még mindig nincs semmi. De aztán, hát másképp alakult a dolog. Egy nagyon-nagyon komoly anyag kerekedett a munkájuk eredményeképpen. Meg vagyok elégedve. Ettől eltekintve egyébként mennyire ment könnyen a közös munka? Meg volt az összhang? Abszolút szerintem. Én nem szeretem azt, hogyha előre bratiznak, vagy nem tudom én, elpróbálják, megállapodnak, az csak feszengést. Azért a férfi embernek is van lelke, és nem biztos, hogy jól tud, akár csak egy vagy két kamerával dolgoztunk, akint viselkedni, és nem is kell, mint egy színész. Tehát ezek nagyon rossz benyomást keltenek a nézőben, nem is igazán értik, hogy mitől. És hát a forgatás az gyakorlatilag az egész filmkészítésnek a lagzia, hogy egy központ, vagy egy közismert példához hasonlítsam. A vágás, ami több mint 100 napos volt, azért az kicsit vesevelőbb és idegesítőbb. Rengeteg veszekedés, ráadásul mi fölkértünk konzulenseket és tanácsadókat is, hogy ne csak egyedül az én fától az erdőt már nehezen megkülönböztető szemléletem legyen a lenyomat, és meg is hallgattuk ebbeli véleményüket, többször látták az összeállításokat, nagyon korrekt, több oldalas, timecode-os, hogy mondjak egy szakmai szót, tehát ahol föl vannak írva ugyebár az egyes nitteknek a megközelíthetőségei, ilyen véleményeket alkottak, és amit én ott is azt hiszem, hogy elmondtam, jóval korábban csináltam egyszer egy hasonlókorú szobrászművésszel filmet, aki megfogalmazta, hogyha ketten azt mondják, hogy részeg vagy, feküdj le. Én ugyanezt vallottam, hogyha ketten azt mondták egy snitre, hogy ez bármennyire tetszett nekem, vagy egy hosszabb forgatás, hogy ez félrevisz, ez nem értelmezhető, pontosan kontraproduktív, akkor ettől meg kellett szabadulni, mert a munkakópia több mint, már amikor már meg lett vágva, több mint 184 perc volt, és arról kellett lejönni 104 percre. Ez nem ilyen egyszerű amputálás volt azért, és vannak dolgok, amik még most is fájnak nekem, de belementem. Voltak esetleg más technikák, amelyeket alkalmaztak még a filmben? Gondolok itt például animációra, vagy hogyan szerették volna bemutatni? Volt. Ez az egyik legnagyobb gond volt, hogy az Árpádnak van egy önéletírása, nevezzük így egyszerűen. 3 kötetes, ha jól mondom, közel 1000 oldal. Én ezt meghatározónak tartottam a személyiségéhez is, meg a prezentációhoz is.
Na most ezt sokféleképpen föl lehet dolgozni, teszem azt, valaki leül és olvas belőle, amit unosuntalan láthattunk. Mi ebből bizonyos jeleneteket kiemelve találtunk egy amatőr társulatot, az amatőr a szónak abban az értelmében, hogy ezért élnek, nem ebből, Sátoraljaújhelyen, és ott építettünk egy ilyen nagy vásznat, amiben árnyátékként adják ezt elő, majd pedig még ezt is többek között az éppen az Árpád tanácsára, mert hát ezek azért mégiscsak mai emberek voltak, és erre végképp nem gondoltunk, azt mondta az Árpád, ezek túl jól tápláltak hozzánk képest. Na most ezt akkor egy ilyen digitális komputer animációval még egy kicsit szürreálisabbá tettük, és még jelenleg is ezen fogunk egy kicsit dolgozni, hogy mi látszik, hogy látszik, mert ezáltal a néző is átérzi azt, ráadásul mindenütt föl van villantva az a kötet, amiből éppenséggel származnak a jelenetnek az idézetei. Legalább nem a teljesség, hát 1000 oldalt képtelenség lett volna, az egy másfajta film, talán játékfilmben járható lett volna, de az, hogy érzékeltessük ezt, és hogy fölkeltsük az érdeklődést, hogy én merem állítani, hogy minden bizonnyal lesz olyan néző, aki ennek hatására veszi a fáradtságot és elolvassa. Voltak esetleg támogatói a filmnek, vagy teljesen? Persze, soha nem jöhetett volna. Nem. Egy ilyen, hát most nem akarok nagyot mondani, hogy hány óra lett leforgatva, de szerintem 60-80 óra között volt, főleg ezzel a előbb említett árnyjátékokkal is, és hogyha nem lett volna meg a befejezésre a pályázati pénz, mert hál' Istennek 2 évvel ezelőtt már tudták pontosan, ugye, hogy lesz erre egy ilyesfajta pályázat, sok egyéb mellett történetesen filmeket is, dokumentumfilmeket is támogattak, és egy volt tanítványom, aki Miskolcon a Gulág túlélők magyarországi szervezetének a tiszteletbeli elnöke és organizációja szólt, hogy itt van ez a lehetőség, és akkor ott megpályáztuk, és meg is kaptuk a pénzt. Árpád, az ön életéről már több írás és sok riport is készült, de a Kifutáshoz hasonló dokumentumfilm még nem. Van esetleg olyan történet, amit szívesen megosztana velünk a forgatással kapcsolatosan? Ami nincs benne a filmben. Hát az előbb, ami odakint ücsörögtünk, meséltem dolgokat, tehát ez eléggé hosszadalmas lenne most elmondani. Én gyakran szeretem azt mondani, hogy az én mai életemhez vezető út, az én műfordítóvá válásom tele van elképesztő véletlenek elképesztő sorozatával. Hát, hogy más nem mondjak, ha én annak idején nem ezzel a barátommal kerülök kórházba, akkor nincs, aki engem arra rábeszél, hogy portrékat rajzoljak, és soha nem rajzoltam volna. Ezen a portrérajzás révén nem kellett kinti munkára járnom, szabadon lófrálhattam a lágerbe hajnaltól éjszakáig, és így találkoztam azzal az orosz fiúval, akit, mint magyar ember érdekelni kezdtem, és aki annak idején, még lágerbe kerülése előtt egy Petőfi kötetet olvasott, és abban talált egy verset, ami rettenetesen meghatotta. Na most, amikor megtudta, hogy én magyar vagyok, odajött hozzám, bemutatkozott, és elmondta ezt a történetet ezzel a verssel, ami Petőfinek a Egy gondolatban engemet című verse, és mondja, hogy mikor megtudtam, hogy magyar vagy diák, vagy elképzeltem, hogy hát, ha véletlenül tudod ezt a verset, milyen jó lenne magyarul hallgatni azt, ami nekem oroszul is olyan kedves volt, és olyan szépnek tetszett. Hát tudtam, magyarul elmondtam neki, és ettől teljesen bebolondult. Azt mondja, hogy nem létezik, hogy ilyen nyelv van a világon. Hát ahogy mondtad, a lovaknak a pata dobogását hallottam, láttam a habzó szájakat, láttam a csatának az egész forgatagát, az elképesztő. Azt mondja, na, hozok én neked oroszul. És akkor indult be az a folyamat, ami hát tulajdonképpen az életemet jelentette, hogy kezembe nyomott egy Lermontov kötetet, Lermontov az oroszok Petőfije, és abból felhívta a figyelmet egy olyan költeményre, ami aztán az életemnek az értelme lett, tulajdonképpen ott kezdődött minden. Na most a későbbiek során gondoltam arra, hogy
ha véletlenül ez a fiú, aki lágerbe került, a lágerbe kerülés előtt nem találkozik Moszkvában ezzel a Petőfi kötettel, akkor én hiába járkálok szabadon a lágerbe, és hiába találkozunk naponta 66-szor, nem érdeklem őt, mint magyar, mert miért érdekelném? Hát ez megint egy elképesztő véletlen. Akkor maga az, hogy nekem jócskán volt időm arra, a találkozás után még a lágerben, és utána a lágeren kívül is, hogy olvassam olyan sokszor a Lermontov démonját, hogy a végén bennem ragadt az egész magyarul, oroszul. És ha én nem vagyok olyan kíváncsi, hogy hazakerülve, mert csak akkor kezdtem gondolkodni azon, hogy fordítás oroszról magyarra, magyarul oroszra vajon hogy hangzik, csak itthon kezdtem gondolkodni azon, hogy felkutatom a démont magyarul, vajon hogy boldogult a fordító vele, ami hát egészen különleges dolog. Nem úgy boldogult, ahogy én szerettem volna, és akkor kezdtem jó magam először csak korrigálgatni, és a végén már rájöttem, hogy ezek már az én verszakaim. Na de ehhez megint csak el kellett jutni. Odakint a lágerbe hiába tanultam meg akaratlanul és szinte kívülről az egészet, eszem ágában nem jutott, hogy valaha is fordítani fogjuk. Hát mire fel? Semmilyen előképzettségem nem volt verstannal, rímszerkezettel kapcsolatosan. Abszolút nem tudtam semmit, de a jó fülem segítségével elkezdtem először korrigálni, és aztán saját dolgokat. Bőven így kezdődött. Galgóczi Árpád feltűnése a magyar műfordítás költészet egén, épp ezért, és megismétlem, amit mondtam, igazi csoda. Mint minden valódi teljesítmény a művészetben, az ő műfordítói életműve is levezethetetlen, nem következik semmiből, sem neveltetésből, sem életrajzból, sőt igazában még a sorsból sem, ha csak nem abban az értelemben, hogy valaki beleszületett tehetsége, és pedig nem csupán művészi, hanem, ha szabad ezt mondanom, erkölcsi és érzelmi tehetsége révén is megfordítja a sorsát, a rosszat jóra váltja, a kudarcból győzelmet csinál, a sorscsapást kegyelemként és ajándékként fogja fel, amelyet épp ezért ajándékkal képes viszonozni ő maga is. Említettem az Uránia Nemzeti Filmszínházban a bemutatót. Milyen érzés volt először látni a filmet egy ilyen helyszínen, illetve hogyan fogadta a közönség? Gondoltam, hogy egy ilyen érdekes filmet, mert tudtam, hogy érdekes dolgokat fogok elmesélni, azért egy közönség, hát egy intelligens magyar közönség jó fog fogadni. Azért, hogy ennyire jól, arra nem számítottam. Hát először egy óriási közönség volt, annyira olyan teltház volt, hogy voltak emberek, akiknek nem jutott ülőhely az Urániában. Akkor egyes részeknél, ahogy felcsatant a taps, néha számomra is teljesen váratlanul, az valami elképesztő érzés volt. Magát a témát én úgy fogadtam természetesen, mert tudtam, hogy van, tudtam, hogy ez lesz. Én engem a reakció döbbentett meg, az emberek reakciója. Ahogy fogadták, ahogy odajöttek hozzám gratulálni, ahogy néztek rám, elképesztő dolog. Gyula, ön hogyan élte meg ezt? Szorongva indult a dolog, nyilvánvaló, mert volt próbavetítés, minden ördög. Kicsit hozzá is járult, hát azért, amikor vágunk egy filmet, jószerűen egy laptop méretű ekránon nézzük, és itt pedig egy 8x4 méteres kivetítés volt, ami elég döbbenetes, nem is túl jó helyen ültem, de másokra is. Szóval itt minden mozzanat, itt az, hogyha nem tudom én, a főhősünk lecsukja a szemét, akkor, amikor a tatár barátjának a könyvéről, fogadtatásáról és a majdani, ő meghalt egyébként, és azzal fejezi be, hogy majd fönt találkozunk és végre kibeszéljük egymást, és ott tart egy szünetet, hát ennek drámai súlya van. Szóval az ilyenek felett ugye a köznapokban el lehet siklani, itt ennek legalábbis szerintem ütős helye volt, és hát az Árpádban van egy, hogy nem mondjam úgy, hogy humor, inkább irónia. Többszörösen is. Ezt nagyon díjazták, szóval tényleg fölcsattant a együttézés, együttnevetés, ami azt bizonyítja, ami régi teória, nem az enyém, hogy egészen más dolog egy filmet közösségben nézni, mert
a közönség maga közösségé válik, ha csak arra az időre is, itt egyébként még utána is volt egy beszélgetés, ami szintén jó volt, mert én szerintem a dokumentumfilmeknek ez az együtt gondolkodás, egyáltalán az, hogy másokban bármit megindul, asszociálnak rá, és így tovább. Tehát ez egy nagyon fontos tényező, sokkal fontosabb, ugyan lehet, hogy rossz helyen mondom, de a dokumentumfilmek egyik zsákutcája a televízió. Ott lemegy, és maximum különböző újságokban megjelennek vélekedések. Azt soha nem tudjuk meg, hogy a nézők igazándiból mit éreztek. Ez egy pótszer szerintem. Nem rossz pótszer, nem azt mondtam, nincs más, de azért más volt, amikor moziba ment. Én egy párszor megéltem életembe, és nagyon jó volt ez most is, ez igazolta. Mert azt én sem reméltem, hogy az Urániában. Éppen ma reggel is fölhívott egy kollégám, azt mondja, hát most nem mondom az ő szavaival, hogy alig bírta a fenekével, mondom, hogy alig, azt mondja, mert már a lépcsőre jutott csak helye. Tényleg az emeleten a lépcsőre. Tervezik esetleg a film oroszországi bemutatását tekintettel arra, hogy Árpád több orosz elismerésben is részesült? Abszolút igaza van, és gondolatolvasó, mert a filmre a szerződés szerint készül egy német és angol nyelvű felirat, de én ki akarom hajtani az oroszt is, mert az várható, hogy ott lesz az igazán nem várt, nem kiszámítható reakció. Ebbe biztos vagyok. Miként abban is biztos vagyok, hogy Magyarországon maga a tematika, tehát a különböző gulág élményeknek a filmes feldolgozása nem igazán ismert. Kiváltképp nem ismerte az, hogy a környező országok hasonló sorsú polgárairól, avagy végrehajtóiról, mikor milyen dokumentumfilm készült. De a legismeretlenebb az oroszoké, akik ezt egészen biztos vagyok benne, hogy már megtették, meghaladták, csak hát a filmforgalmazásban ez nem élvez olyan preferenciát, mint a játékfilmek, aminek ugye ezer egy reklámvonzata van, és sajnálatos módon ez a piacorientált kereskedelmi célok csak ezt díjazzák. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadták a meghívásunkat, és megosztották velünk mindezt. Mi is köszönjük. Köszönjük szépen. Önöknek, kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, egy hét múlva ismét izgalmas témával várom Önöket. Addig is minden jót kívánok, viszontlátásra!